Baj, hogy még nem. Na, tankoljuk tele az autót. Azaz. És is Ki ne 25 fogyjon. kör. Engine fired up? Aha. Csabi, egy tag benzinnel le tudná futni az időmérőt meg a futamot, de kétszer szerintem. Tényleg valaki nem akarja kilőni a tankomat? Nem. Nem. Csinálom Az 110 első kilót. kanyarban. Hát mindegy, hogy hol. Csak egy kicsit szivárogjon már cucc. Tömítés nincs rendben. Diffúzorral együtt. Hát befúj diffúzorom lesz. Az csak a rosszinak van, mert az csal. Ez így van. Én? Csáló. Hát ki más. Gondolkoztam rajta, hogy vegyek el Mozzára ilyen extension-t, és akkor lesz DOS rendszerem. Aha, na az a csalás. A CM2-es nézted? Nem tudom, csak láttam egy videót, hogy van hozzá valami, és nem tudom mi a neve. Aha, az, a Racing Dash. Ah. Az amúgy jó cucc, csak nagyon-nagyon sok benne a bug. Aha. Tehát, hogy nagyon-nagyon sokszor elveszi a infókat. Beksik közben indul rajta a Super Mario, ilyenek. Igen. De amúgy Az rendben még bele van. is fér. Nem, de sokkal jobb az, ami úgy kapcsolódik rá, hogy egyből a kormányodon van. Ja. És amúgy, hogyha megnézed, hogy mennyibe kerül egy olyan kormány, és mellé egy Racing Dash, vagy egy sima képernyő nélküli kormány és a Racing Dash, ugyanott vagy árban. Hát igen. Tehát ilyen 300 körül van a 4,8-as LCD-vel. Ami szintén érintő képernyős, tehát igazából ugyanaz. Én is úgy azzal szemezek. Meg most jelen pillanatban a kanyar csúcsponttal. Én ezt úgy se találom meg, úgyhogy tök mindegy. Fú, ez egy farszafók, mindenben. Kopsz. Hogy basznád meg? Az a beszéd. És a következőt is elvette? Jaj, de szeretem azt a játékot. Nagyon irigy a játék.
Na, Egész idáig nem tudtam, melyik a rádiógomba, most véletlenül megnyomtam. Pedig rohadt Jó, nagy és R betű van tudjuk. rajta. De legalább most működik, nem? Mit hallgatsz? Most már tudom, hogy melyik. Aha. Na, azt mondja, hogy setup, F2, oké? Mi van? Mi? Nem ide? Nem jövünk ki itt is vetekem? Én támogatom. jó, hogy mondod. Jó ötlet. Már rakom is föl. Hú, na még le kell szedjem a driver tageket. Ja, Autó nekem fölül. is. Én nem raktam föl, nincs kedvem vele szórakozni. Ja, én csak izére raktam fel a autók fölött legyenek a... Azt úgy is tudom, hogy ti a sárga autóval mentek, a többiek meg annyira nem lényeg. Én meg a úgyhogy- pirossal. Te meg a pirossal, igen. Én meg a Barbie autóval jövök, úgyhogy könnyű megmondani. De hogy ebben a szezonban kikaptam az összes rózsaszín autót, ki vagyok tőle. Átérdem. Adhatnál egyet. Hát figyelj, attól függ milyen méretarányba kéred. Van ilyen kis Hot Wheels-em. Nézd, már itt megy előttem a koszos. Jöhet bármilyenbe. Á, ő is van, már csak ő hiányzott. Hát keci, hogy elveszi az összes körömet, hát az mi? Hajrá, koszos. Pályáról mész le? Koszos. Azt! Hát elvitte a táblát, ajjaj. Az bünti? Semmi probléma, testvéreim, nyugi van. A Te ne szponzortáblát. álld le, úgy... Hát, ezt De úgy muszáj volt, mert jött kezdjük. mögöttem a izé. Neked ne... Alpin. Kiszórakoztak itt mögöttem? Hát, Alpin hogy ne. téged, de. Vigyázz, jön az Alpin, jön az Alpin. Na, akkor belépünk a végbe. Ja, akkor nem jön az Alpin, nyomod. Mit? Tartom a izét, hogy hátulról indulok, akkor kíváncsi voltam milyen egy kör. Hogy hol Hát szar. lépnétek. Na lássuk az első köröket. Zöld autó. Hát az én vagyok. A zöld autó az azt jelenti, hogy zöld utam lesz, úgyhogy legkövetem. Gyere. Nehogy belépek a fékbe. Végig lesz viccelek. Mi a fasz van? Hogy lett lila első szektor? Ez átverés. Nekem Csasz. is lila volt. Na, Ennyire majd jól időmérővel tudod, kapcsolatban írok neked egy-két dolgot, ha küldöm az F2-es videót. Oké. Tudom, hogy hátra sorolt vagy, de azért majd még beszélünk. Keci, azt hittem Melin elveszi. Na most hátrasorolt által húzott szélárnyék az bűnt is, csak szólok. Igen? Igen, Igen. igen. Az baj. Én ezt tudtam, csak nem akartam bemondani most itt tévében. Nem baj, megoldjuk. Lebuktatok volna. Megoldjuk, nem baj. 100 F, hogy idézek egy klasszikus.
Van egy B-tervem is, úgyhogy ha a szélárnyék nem, akkor megoldjuk másképp. Én is megoldalak itt mindjárt másképp, csak tudod, a középső pedál velem. 7 éve a 3. Én még bízok egy Belelé. felmentésbe. Én még bízok egy felmentésbe, bár nem sok reményt bízok hozzá, de hát. Van egy legjobb szektorom. Ennyi. Az első. Köröm vagy Rossi? Hát Viszont. ja, de... Nem javítok. Ó, hogy verném. Akkor mondhatok egy dolgot így gyorsan, de aztán... Többet is. Na, szóval, majd ha nézitek vissza azt a videót. Amikor Igen. jövök, amikor ugye a Dani kiforgott. Még egy alpin. Amikor a Dani kiforgott miattam. Miattam Azért cseszted el a Ferrari? A másik? Nem, Nem. kukaraktam. Csak félrehúzottam, mert láttam, jöttetek. Én is Az félrehúzottam. A lényeg az, Nézd már. hogy Hosszú majd is. nézzük a Ferrari-nak a boxba bemenetelét. Ahogyan bement Jó. a Ferrari a boxba. Csak azt nézd meg. Mert Hát az de- jutott... Ezekben esetben tudod, hogy már nem mi döntünk, hanem majd a többi osztályban lévő vezető. Hát tudom. csak Fellebezés van. De megnézzük. Sőt, szerintem már meg is néztük amúgy azokat, hogy ott mi történt. Hány perc van még? 6. Jó. 6 perc. Ez a gumi kapott ennyire szarrá, vagy mi a fasz van? Nem tudok javítani. Átérzem. Bocsász. Kimaxolt az első kört. Hát lehet. Itt már megint egy alpin. Mindig. Az alpinok minden univerzumban jelen vannak. Még mindig. Aha. Most ki lehet a Red Bullba olyan? Ollom, Nem, nem. ollom full. Fül. Aha. Úrom van az a Red Bullba. Akkor ő fülel a Red Bullba? Hahaha. Haha. Bocsánat. Ilyen kevés idő van. Csabi, sietek, ha akarsz venni még egyet. Megoldom, ne aggódj. Kiszámoltam. Jó van. Taktikus Csabi. És ezt mi bűszámolta ki? Nem vagyok matematikus, informatikus vagyok. Vért az ilyen szerkezetekhez, hallod ezt? Érted, hogy megáll és így pörögnek előtt az egyesek meg a nullák. Azaz. Remélem a mögöttem jövő Red Bull az köröm. Így van. Na, jó van. Gyorsan valakinek egy gyors körkörbe számoljak egy hálózatot. Építsek egy hálózatot gyorsan. Van programod estére, vagy írjak neked egyet, tudod -e?
Szokás. Hányan vagytok még? Csavi megszámolja neked. Hányan vannak? Már kicsodák? Itt 7 előttem. tört. Az oroszok. Itt ez a Merci előttem, ez kicsoda? Előd vagy Jöldöm. Jó, akkor őket lehet, hogy nem kéne megelőzni kivezetőkörre. Kurva Na, anyja. egyébként miért ne? Aha. Jaj, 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 jaj. Na, azt tudod mikor? Nincs szél árnyék, fel. Még nincs. De az Isten húzza bele, hát nem igaz. Tényleg Hát csak húzza nem bele. invalid. Ah. Remélem elvette a következőt is. Jó, nem. Valaki ment már itt 50%-ot? Nem. Nem? Az baj. Az baj. Majd most. Már kíváncsi lettem volna valamit, de akkor nem tudjuk meg. Arra, hogy kíváncsi, amire gondolok, akkor működik. Ezt most megmondom neked. Oké. Ez egy Nem kiállás? működik az egy kiállás. 2 vagy 3 a legjobb. Vagy lehet 4 is. Persze, majd a 60-as boxernek kiállok 3-szor, persze. Ha nem? Simán. De gyors leszel mindig. Legalább. Valamit valamiért. Ja, a különbözős respekt. Az csak bait. Nincs ebben. Hú, nagyon komoly köröket mennek ezek. Jó nekik. Az a helyzet, hogy 70 kilóval nem biztos, hogy előrébb lennék, mint az utolsó hely. Arra jöttem rá. Meg lehetett volna még a 13. hely. Talán még a 12. is. Ó, Istenem. 100. Szerelemmel születtem, pam pararam. Nem. Még elsőnek megyek Forma 1-jel, Négy, igen. Silverstone. Lehet nem is olyan rossz akkor az a kör. Ennyi. Valaki beugrott elém. Néléknek hány kilójuk van? Kinek? Hát mondjuk Norbiéknak, Danieléknak. Nekem... várjál, mondom pontosan. Ja bocs, itt vagy, ne haragudj, nem láttam. Itt vagyok, aha. Azt hiszem 26 volt, de mindjárt megnézem pontosan. Ja, bár csak annyi lenne nekem is. Jó, de én meg mínuszpontban vagyok. Bárcsak annyi pontom lenne nekem is, mint neked. Lehet cserélni. 26 kilóval vagyok. Szabónak egy pár kattintás, azt meg lett cserélve. Szóljatok, Ahogy valaki nem. szeretne. De már megint szoros amúgy, azt vettem észre. Szaros. Na hány Inkább kiállás ez? Most komolyan kérdezem. Nézd, a karton megint megelőzött. 3, 4, 5. Persze, persze. Ne, csak megy vissza az idő. Egy kiállásra végigmegy, Inter vesz. Hát igen. Vettem. Nehogy az legyen versenyem, mert akkor Akkor most retire, bazd meg. Akkor Egy csúnyos. vagy.
Egy vagy kettő Első kiállás indul. szerintem. 2 lesz az. Nagyon hardcore a gumikopás. A játék alapból 2 ad. Ez a Mad Hát ez Hard. minden pályára. Hát ja. Ebben a játékban nagyon szar a gumikopás. Vagy mi Aha. vagyunk a bénák, és nem tudjuk kezelni rendesen. Ja. Hát, az is lehet. Nekem már fölrögte a softot. Aztán. Az... Azon már lehet menni randizni. Jó lesz. Nem is megpróbálta felajánlani, hogy piroson kezdjék, de hát... Onnan előről lőni kell. A lilát raknám fő, bazd meg. Amúgy igen, ha lenne. Láttál te már engem vezetni? Ja. Valaki inkább Köszi, hogy leszépett. jöttél. Volt egy pár mistake a vezetésedben. Á, nem. Soha. Ezt a point se hallottam még soha. Nagyon szívesen. Jegyzetelhetsz, nem Na. para. Ferrari belém jött. Gratulálok. Így is Hajrá! kell. Te vonzod, Roli, bazd meg, esküszöm, te vonzod. Nőket is így kéne vonzani. Mint a Ferrari-kat? Hát nem hiszem, hogy örülnél, egy nő beléd menne hátulról. Ki tudja? De kinek mi, érted? Nem ítélkezünk. Ki mit élvez. Ennyi. Ti nem szeretitek? Én csak azt szeretem. Na hát erről van itt szó. Tizenharmadik helyen melyik McLaren autózgat? Én vagyok. Jó. Van egy kis finoman. gond. Mekkora? Orvosolható még, hogy... Első fékek oda, vagy nem fognak. Még ott vannak a hátsók. Hát abban olyan, mint Hamilton, le kell vágjam a pályákat. Mondjuk az igaz, hogy meg lehet, hogy ráttalok hátulról. Ilyen annyi átvágást 5 szekérén eskübe vállalni. Szia uram! Ferrari szendvics. Finoman, finoman. Az időmerő már így is törtem a padlómat, bazd meg. Jaj. Jó lassúak vagytok, én már épp beálltam. Hát ennyi. Hát Skillesek jó, ki korán hazaér, úgy könnyű, bazd meg. Jó, akkor. Hajrá, srácok! Hajrá! Na rá. De fan. Hajrá. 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 Na. Majd. Az cheat. Szia! Lasszi. Fekte beállásba jött neki. Oszta. Így ember, mi a faszom van őket? Kinek kaptam Milyen illegál illegál? lóvártéket? Milyen illegál? Én nem. Na, ez Milyen egy... illegál? Jó, el kellett engednem mindenkit, nagyon szuper. A kócos mi az isteni fékezett be ennyire? Hát azt nem hiszem el. Kurva. Azért meg kócos. Opel lobby. Az is ki a faszom, ezek itt oldalról ugye baszkodik nekem. Bocsánat, én voltam, ne haragudj Lacibá. Próbáltam visszajönni a pályáról, vissza kellett jöjjek. Jó, semmi Mind a két Kint szarnyom voltam piros. oldalt. Én is A kaptam Berci jó kilökött. illegált. Azt tudod, kilökött ám ki te. Benn maradt az Ott se overték a voltam. balos kanyarba, az volt a baj. Hát, üljél bele az overtake-be. Ja, bocsánat, azt nem ide, elnézést. De hogy itt berakni egy kicsit? Na, Ki volt nyomjad az a már, Merti? nyomjad már, Rossi. Az nyomom. én. 2 autóba ülök. Nem tudom, hogy
Hamilton Verstappent akarta a Mercis autó? Há, hogyne. Mi más? Szi? Mennyi nyomjak? Na gyerünk Lacival, kapjuk el azt a Mercit, dobjuk be mellé, már a bosszú kijár neki. Hozom. Tréfás vagy. Komolyan mondtam. Legszívesebben én is nyomnék a gitájort. Nem kell. Csak dobjuk be a Merci mellé. Várj, még Berci, hadd nyomják ki a többiek. Sokak el fognak fogyni itt már erre a kanyarra majd. Vagyis egyenesre. Egyenesre, én már most elfogytam. Na, Látod? Mondtam én. vigyázzál, mert meg fogunk jutni állni hely. Tapadással nem tudod, mi történt? Hát de, be kéne fordítani a kormányt, mert egy kicsit el kéne venni a gázt. Az a gyengéknek való. Ja, hát én bocs, hát akkor takarod ki a butófélből, fiam. Ott kint is voltam. Ajjaj, Laci bá. Allé, azaz nyomjátok. Igaz, Na most mi lesz? Elférünk, Most megoldjuk. fékezünk. Azaz, szép, ennyi. Ez meg hogy nem lett leggyorsabb kör? Hogy más ment jobbat. Össz. Azt a mindenit. A picsában. Arra. Jövök. Hopp, az egy szárnytörés, ide hallom. Hajrá! Nem törtem, csak megsimogattam. De akkor sisakod repült le, vagy mi volt az? Aha, a védőfólia. A védőfólia az úgy izé. Nem érdekel, nem fog kiállni, mert meg akarom nézni a stratégiát. De amúgy a többiek más setup-pal mennek, vagy presettel? Kénytelen leszek kiállni. Gyere Noah! Ennyire pöcköli mindenki az ERS-t. Kell nyomni. Bocsánat, Azért van. De elnézést. ennyire? Az összeset ki kell ülni. Kör végére kell hagyni egy 10%-ot, azt majd valamikor feltölt. Nézd meg, pofátlan fiatalember bedobálja. De Nem tudom, most benyomtam kitudottam megint ki a a rádiót. Mercedes-szel, bocsánat érte. Ki járt neki? Ja. Tisztelettel és szeretettel. Ghostface-ek hány százalékon vagy? Már mibe? Hát miben az, telefonon hány százalékon van, nem? Nem tudom, merületelom. ERS-be hertelen. Az enyém 20%-on van, föl kéne rakni tőtőre. SC-re készüljetek. Az egy jó ötlet. Csak azért mindjárt bedobom. Arra. Bazdmeg, de hogy Szóval megy el amúgy ez a hoznak. Williams? Ó, szia Csabi! Nézd. Nyomom, mint a hülye. Na, hogy nem Az a foglak meg Williams. támadni. Innen végig megyek. Aha.
Rossi, várjál meg? Hát utol kell érni még a Mercit, gyere közbe. Hát jó, az meg jövök, csak most közvetlen utána előznem is kellett. Mert itt összekoszolsz mindent, azt valakinek föl kell teperíteni utána. Mint a rossz Azért gyerek. vagy patyolatos Russell. Mi? Igen, patyolatos Russell vagy. Te Hát most miért Russell. vagyok potyi? Ezt meg Hát miért meg- nem szeretem? Mert tiszta, mint a patyolat. Hova mész, Márkó papa? Hát próbálok a pályán maradni. Már büntid. Biztos. Nincs. Miért nincs? Hát megkértem a kollégáknak, hogy ne írogassuk majd egymásnak a büntit, mert én is beírok nekik. Hát bonsz meg, de egy fél milliméterre rárakja a 3 szeket, ez hihetetlen. Hajrá! Leeső már kezd kuka lenni. Gyerünk, csípd meg a Mercit. Közeledünk. Aha. Az komoly. Én azért így nem dobálnám így be. Miért nem? Néde. Érezze a pressure-t. Ez jó lesz, ezt érzem. De ez nem te vagy? Jó van, majdnem összehoztuk Hamilton Verstappen. Nálam is ugyanez a Merci ott tartotta. Bár hát Merci Ja, volt. én a rallival küzdök. Na itt az tessék, nekem meg utolsó ott a helyen. Red Bull. Nagyon meg kell előzni ezt a Mercit. Nagyon csúszkál. Előzd meg. Hát egyenedben meg elmegyünk mellette. Geci. Még csöppet messze vagyok. Látom, te se viszed túlszokra. Jó van. De ahogy nem, most fix elemerült. De mi lelassítottam már, ne?
PTSD előjön, Rossi? Pont egy Előjön. Ferrari-val. Milyen gumira fogsz kiállni, Rossi? Soft. Vagy Mi? Inter. Nem be a körbe kijövök, mi? Jó. Ebbe a körbe Miért látod, hogy kaptam mennyire? 10 szeket? Menjen nyugodtan. Faszom. Milyen motor van a Williamsbe, de most úgy őszintén. Hát én is ezen gondolkoztam. Tört? Nem. Itt valakinek engedni kell. Hát érted, mind a ketten villognak előttem, jövök overtake-kel és nem közeledek. Ez mi a bánat? Gyerekek, menjetek, megállunk, menjetek, hát jövök. Aha. Így. Visszagyere ki balra. Most már mindegy. Jövök ki. Nekem Merci is kijött. Ezt a Williamsot meg kell lőni, mert nem akarok szenes kocsi lenni. %73%-os a bal első. 10 kör után? 11? Nekem 51 a hátgumi. Jövök DRS-sel, overtake-kel, meg villog. Jó van. Ott az elévágás már hópapa, szia! Frissebb a gumim. Hát egy körre.
Jövök, Roli. Hozok magammal egy asztont és friss gumikkal. Nagyon jó. Csak hogy ne unatkozz. Aha. Nem fogok. El vagyok én itt. No, hát te milyen Na. taktikán vagy? Ez a háztos, ez a zsombor akar lenni? Még nem tudom. Hát Zsombor nincs a lobbyba. Akkor ki ez a háztos? Daniel. Dani. Ja. Na tessék Szabi, ezért kellett beülni a izébe? A Stomba? A felénél azt mondtad, te kilépsz? Akkor most már az asztont nem hozom, Roli. Az nem baj. Gratulálok. Olyan kicsit nyomjátok meg. Hát, Csabi, te mit csinálok? Pihensz. Azért, hogy ne adj neki DRS-t. Ezt Misztéknek is mond, hogy nyomja meg. Ő Mistake, tapossa nyomd két meg. lábbal. Nem foglak elengedni, bro. Nem is azt mondta, hogy Helyes, engedje el, helyes. hanem hogy ne adja Rolinak DRS-t. Szép volt. 4000-et rájavítottam legjobbomra. Komoly. Az meg DRS kaphattam volna, bánt meg. Kurva Ferrari. Nem igaz, bocsánat. Nem. Dani, milyen gumikon gumigaztál? Hard. Lofti. És te? Én is. Jó. Hajrá, srácok. Most nem örülök. Van töltőm, adjak? Lehet az kéne. Uha. Na, gyerekek. Mi a szar? Ja, Csabi, lassítok. Figyelek, ne aggódj már, mögötted vagyok jóval. Mindenki Most- bírja majd a médium. 12 kört szerintem ki? Mindenki jöjjön. Jó. Ki kéne? Jó. Értes sok. 7. helyen a házszal ki van? Szerintem Laci talán. Tessék? Jöttem. Azt akartam kérdezni, hogy ez hogy működött, hogy nekem valamelyik írta, hogy illegál overtaking, én befékeztem. Neked nem írta? Figyelj,
Nekem nem jött semmit. Ott valakit leköröztünk, nem? Nem tudom, nekem azt írta ki, hogy illegal overtaking, adjam vissza. Valaki ott ment a fal mellett jobb oldalt. Szerintem annak villogott a kék zászlót. Most neked a delta az milyen időben van? Baszi, maradj már le. Most nekem 2-ben van. Aha. Amúgy. Nem tudok gyorsabban bemenni. Jó, de hát már bőven megvan a 2 szög szerintem. Hát nem volt meg, pont ez az. Ez volt a bajom, hogy nem volt meg. Tehát, hogy a végig 25 ben. Igen? Bejövök a boxba és 10 szekend van. Úgy számol. Jó Nem passzol, baj, jó ez a passzol, futam már nem Sasi. lehet Ja, rosszabb. hallod rosszul. Mi van? Nekem is 10 szekend van. Nekem is 10 szekend van. Nekem is. elfelejtettem. Jó, nekem 20, nyugi. Nekem 0. És hogy tényleg ne 10 haragudj. szekend van, mi a fasz? Ember. Rájött. Hát, Ne haragudj, Csabi. Sok Semmi gond. szerencsét. De Na, lehet ez az pakolja. első kiállásnál gyorsabban Mi a jöttem fal? be. Így 8. vagyok. Ember, nem szólták a izét. Az RB-t. RB-t? Hát az RB, tehát a Ninoékat, vagy tudod, tököm ki volt ez. De jó, ugyanoda visszajöttem, ahonnan kijöttem. De legalább Jó. is már 10 szekend. Én javítottam én 3 mennyi? Én is az úgy. Az elit Elitesek. egyesek nem szeretik ezt az 50%-ot szerintem. Hát ja, megint De kilépkednek. akkor hogy gyakorolnak rá, én nem értem. Hát nem együtt valószínűleg. Sehogy. Ők érzik. A vérükben van a vezetés. Ja, persze. Vérükben van az 50%. Így, egy Red Bull van előttem, ez te vagy, Roli? Nem. A második helyen? Második helyen, nem te vagy. A másik kollégád mögött vagyok. Ah, Hallod, Szabó? ez Tessék? A gázt nem nyomjuk már egy kicsit. Hát ezt szétkoptatjuk a gumit. tudtam mondani. Ilyen, Noel, mondom a taktikot. Újraindítással megelőzöm a Ferrarit, az egyenesbe Már elenged. százalékos. 0. Akkor én mondom a taktikát. Hopp, passz, már akkor összejövök. Egy Ajjaj. LB van előttem, annál gyorsabb vagyok, mert ez Dino lesz. Úgy te Dino? elmész a... Nino. Dino. Igen. Dilo. Dino, bazd. Windows rossz. Tovább? Nem Megelőzöd a hallok. Ferrari. Megelőzöd Igen? a Ferrari. Igen? De átmész Ninon, azt elengedlek. Dino? Jó. De hogy mész át? De várjál, Úgy hogy enged. előzöm meg a Ninót, hogyha Ninózik? Na hát De ez... De várjál már. Megelőzni. Ferkó az első? Ferkó, te vagy az első? Ja, Pazd meg, nézd meg oda, fiú. Taktik. Szépen csendbe. Skill. És hogy? Jól Most időzít a voltál safety kint car. boxon? Ja, Ja. keményeken voltam végig. Már most nekem a Nino az Ninózta a szárnyamat, úgyhogy... Bocsánat, nem Nino van előttem. Nelson van előttem. De Még nem jobb. előtt. Őt már kicsit nehezebb lesz megelőzni. Mi mondod, be kell dobni Csúnya mellé. spenót kimögöttem. A fika darab én vagyok, Lacivá. Az a Helyes. spenót az Most- nem fika. Most pöcköltek ki. Ja, akkor ti ott mentek egymás után a spenót tojással, látom. Ja. Ja, én itt vezetem fel a sót. Már van így. Na de várjál, hogyha nem lett volna 10 szekem, akkor most Berci ott lennék mögötted. Ja. Szomorú. Hát mögött. Hát szomorú. 6, 5, negyedik lennék. Hop, safety car in this lap. Mikor telefon nézem, hát. Ferkó, nem szólsz, mikor indítod el? De még eszi volt a cigit. Tudnál. Jó. Na, az fasz. A 60 a minimum tempó, úgyhogy 61-el mehetünk, bünti nélkül. 116, úgyhogy easy life.
Azért mondom, veheted lejjebb is. Még egy belefér, egy cigi. Így a Williams van nem nyomott egy Verstappen. Még egy fél szállat elszívok, lehet. Elpumpálod addig. Nem megyünk, vagy mi van? Dehogy nem. Na jó van, nagyon jól jössz ki. Szopá. Hajrá! Az hajnam nem bünti. Ajjajajaj. Azt! Ezt láttad, Roli? Aha. Centim múlott, még oda se raktam volna az ujjamat. Persze, tesó. Nem kell Lacival helyet majdnem hagyni. Majdnem elmentünk egyet kávézni, Nem kell helyet hagyni, fölösleges. Rossz. vagy fagyizni. Ez nagyon nem az én futamom. Úgy elbasztam. Na, gyere te spenót. Köfenye! Jézus. De Ferko mire felautózza meg itt a leggyorsabb köröket? Hát én vagyok legelőbb, az meg. De mire föl? Megteheti azért. De miért? Engem ez érdekelne. A friss gumi. Nagyon fini. Fini-mini. Tini Minis? Szeressük. Az. Fú, de finom, geci. Gyönyörű volt, Noel, így tovább. Ott szóltam, lehet az én hibám volt. Nem baj, az a lényeg, hogy én itt vagyok. Aha, jó, most meg letol a pályáról, mert úgy gondolja, hogy az jó nekem. Há, hogy ne lenne jó. Legjobb. Na jó van, menjél, mert úgyse adsz helyet. Ne engedd el, Csabi. Én azt a futamot ezt felengedtem. Saját hibámból törtem a szárnyamat, onnantól kezdve tudtam, hogy az így annyi. Hú, a Red Bull szépen körbeautózott. GG. Hát Élet, ez a Red élet. Bull nem P4-jel megy, akkor semmivel geci. Évet meg a rutin. Hallod, de az egyenesben tényleg nagyon elpusztul. De mindenki amúgy. Ez. Csak az elitesek. Azoknak szabad a precepet állítani. Bocsánat. Nincs Brutál bocsánat. gyors az egyenesben, azon én nem értem. De azért, mert amúgy ők püfölik Erre nekik és az állat. DRS. Hát tesó, kinyomtam majdnem a felét bazeg az egyenesbe, és úgy jött rám, mint csak álló helyben lennék kb. Brutál. Gyere, Csabi. Most már te nyomod. Rajta vagyok. Alfaszom 3 szek. Kicsáma. Azaz Ferko. Nyomjátok, hajrá! Kígyózásra ez egy bünti. Jó, ezzel nem tudok figyelni. Vissza kell dobni, azaz. Hajrá, srácok.
Kicsit megszaladt. Hát így le nyitja, de ezt nem értem, geci. És kíváncsi ezek én az egyenesre, bazd meg, de... Berci, nyomjad? Hát bazd meg, nyomom. Anont. Köszönöm, könyveg az autó. Így, geci, de lesz. Köszi. Szévi. Illik ilyet? Milyen? Hát micsodát? Megelőzöl. Az nem. Csúnya. Jaj! Beírhatjátok a 100 F-et, nem tudom. De akkor lesz, csak a fele jár. Vagy a román is nem, azt nem. Szia. Kurva szádat. Arra jó volt, hogy elkurjam a kanyart úgy, ahogy van. Hát nem megy az autó, hallod, nyomom neki, az elites, nem közeledek rá valószínűleg. Hát bazd meg. Na, egy gyors box. Haladjál, akkor. Új. Tők mögötted. Na mi van a deltával? Deltára vigyázzatok. Nem úgy néz ki, mint a lejjebb akart volna menni. Jaja, azért mondtam, hogy mindenki vigyázzon, mert... Újraindításnál figyeljé. Nem lehet bírni be az a Red Bull. Nem tudom, mi Hát a nem, faszom egyenesbe. az Hát az autó elképít a postán, és semmi, alig közelebb. Hát ugyanez. Két körig bírtam ersze, hogy magam mögött tartsam, aztán az egyenesbe meg az úgy került ki, mintha ott se lettem. Geci. Hát most melyik Red Bull? Hát Talán nem a Roli. Ólomfű. Ez az ólomfű. Ja, elites? Na hogyne. Azt mondom, hogy nem a Roli, mert a Roli itt van előttem. Na de majd most. Teljesen feltöltve minden. Nézd meg a kis romát, védekező éveket autózik. Na nézzük, 70%-os RS, már csukka, minden, full. Nem közeledek rá, ez kurva jó. De. Hát akkor itt kell megoldani. Hopp, bocsász. Hát igen, ez nem volt szép manőver sajnos, ezt elfogadom, de ismerem. Engem speciál nem zavart. Megmondom. Hopp, egy Piastri.
Ki volt az? Én voltam. Nem törtél? Nem, minden Jó. oké. Jaj. Rossz, írd föl ezt a pillanatot. Hogy? Egy-kettő. Te El kell Geci, húzni, menjél 3 már! nyomod. Sietek. Ó, Istenem. Így belassulni, bazd meg. Ezért most biztos meg fogom kapni magam itt. A képzel az magáról. Hát ez kurva. Öttel kell beadni ezt a kurva kanyart. Geci. 3 Hogy szeked még- van rossz neked. Mi a fasz? 6. Gyere. Verku, neked van bünti? Egy pár szeken van, ja. Ezt nem tartom számom, mert gyakorláson mindig 20 fölött vagyok, úgy. Még csak 6 szeked van. Azt mondod? De jó, az a Red Bull föltartottál, OP. meg kiáll. Annak sok értelme volt. Igen, én is törtem benne. Retire. Én is törtem benne a szárnyamat. Kurva. Hát nekem meg az aksim. Nekem az aksimat törte széjjel. Eltörte a töltőkábelt. Hogy nem, ez a zöld szar itt mögöttem, azt töri. Azt amúgy rajtozáltunk, 19-en, az most 12-en élünk célba, az amúgy fasza. Volonfű maradt volna, csak kibasztad. Hol? Nem mondd, hogy nem volt jó, hogy Nem láttam, mert az a köcsög mögötted megelőzött, úgyhogy pont nem láttam a csatát. Hát annyi, hogy csak kocc volt, és bement mellé a Rossi, azt ennyi. Azt két körrel később meg az utolsó kanyarba eldobta. Az a beszéd. Na ez viszont már Aha. bünti. Ez 100%-os bünti, bazd meg. Kapaszkodik rá Miért ez mennyire egy háztáj. Az meg jönnek ám, jönnek, mint a keselyük. Itt lassítsatok már. Hiszem ágában nincsen, de nincs is büntim. Én már alapból lassan megyek. Hát No, de erre. Nomban megyünk. megyek végig. Ja, nincs itt DL várunk. sem. Ezt nem minek az. Hát kivédekezni a háztáit. Hát akkor edd meg a háztáit, azt megenni kell, nem kivédekezni. Fogd meg a tyukot, azt vág le. Elnézést. Hol vagy papi a kigyorsításon, ha? Dona RS-be? 100%-on vagyok, Boratya, ezt csak szólok. Ja, az baj. Baj mondjuk. Hol is sérült az autód? Szárnyam, igen. Mit akarsz a 100%-oddal, fiam? Hm? Sehol nem vagy. Háztályi Márkó Rossi. Na, Elit egyesek az itt szép sorról kilépked mindegyik. És mindegyik miattad. Ha fasza. Egyel volt kontaktom csak. Megint kurva sok értelme volt, hogy jöttek. Legalább itt voltak. Legalább elbaszták a gyakot. Hát az valamit valamiért. Basz meg. Nem baj, jó az. Megindult a Verda. Te menj innen! Mit csinálsz? B-et fékezek, vigyázz, B-et fékezek! Hát jó, nem ennyire.
Hopp, az még 3 szek. Miért vagytok ilyen gyorsak? Aha, ezt nem gondoltad komolyan. Remélem. Szia! Jó. Hú, ez nem volt egyszerű. Miért a harmadik vagyok? Mert volt bünti testé. Egy 3 szeken volt. Hol voltak Ott se voltam. Valott karton. A karban már ott volt mögötted. Hol? Ott volt mögöttünk végig. Direkt nem előztelek meg. Ezt az tökös kartont, hát bazd meg. Halott karton, fogd meg, ugorják ki az ablakon most azonban. Micsoda? Hát figyelj, törtem a szárnyamat, kivártam még Noel gumit cserélt, ott eltöltöttem egy 20 másodpercet a boxba. De nézd meg, a háztály ízének se volt büntie, bazd meg. Mi van? Hogy tudtál nyerni? Hát elintéztük jó neki, a tempó. nem, ezt tudtuk intézni, Noel. Jó a tempó, Noel. És még meg se és miért a Marco Rossi a most overtake, amikor én előrébb végeztem, mint ő? Kurva élet. Ez nem számít semmi, ezt tudom nyújtani. Kicsit sírsz? Cheers? vagyok, mint egy maszletett bárány. Ja, látom, ez meg csak nekünk volt büntünk, Rossi, szép fut. Nehogy is volt ott lejjebb is a többieknek. Hoppá, Nekem is volt. Nekem nem volt. Hoppá. Ja, ezzel azt oda durrantott a bazd. Oda ám, Ezért bazd meg.